A Székelyföldi Jégkorong Akadémia megalakításával az akadémia felkarolta az Alcsík, mint kisközpontot is. Lehetőséget teremtett számunkra, hogy szervezetten, műjégpályán jegesedzéseket tudjunk tartani. Ezeknek az edzéseknek a megszervezésére ugyancsak az akadémia biztosította az edzői létszámot. Minden központnak megvannak a helyi sajátosságai. A mi egyik ilyen helyi sajátosságunk az, hogy az Alcsík térség, ami négyzetkilométerben, és ez egy elég nagy terület. Na most ehhez képest mi egy szögletébe kell edzünk, de Csíkszeredában már itt van a lehetőség számunkra megteremtve, ezért nem egyszerű megszervezni, bevonni új gyerekeket. Tehát ugye a szülő fel kell vállalja azt, hogy a gyereket el kell hozni Tusnádfürdőről, vagy Csíkszentgyőről, vagy akár Csatószegről ezekre a jeges edzésekre. A szülők is egymás közt, amikor elbeszélik, hogy igen, szervezett, program van, keretek vannak, jövőkép van, így a szülők is könnyebben felvállalják ezt a tervet. Minden héten, minden másnap mindig egy másik szülő hozza el, például 4-5 gyereket, következő nap már egy másik szülő vállalja fel ezt a terhet, de mindig itt vannak, és 99%-a teljes jelenléttel tudunk edzeni. A legkisebbekkel edzőként arra figyelünk oda, mi a legjobban, hogy jó kedvel jöjjenek, szeressenek edzésre járni, játékos gyakorlatokat csinálunk, inkább teljesen kezdők, akik akkor érkeznek, 1-2 hónapot kipegnek. A kezdőkből kezd átmenni, indul egy kicsivel komolyabb munka, ott velük is ma korongozni fognak, botot vesznek a kezükbe. Ezek a kis gyerekek fejlődésben vannak. Tehát úgy nagyon fontos, hogy mint edző úgy álljunk ez a gyerekhez hozzá, hogy ő az utánzásról tanul. Szeretnénk így jobb gyereket, jobb sportolót, és majd ha úgy van, profi jégkorongozót nevelni belőle. A gyerek el tudja mondani az iskolában, a barátainak, a rokonságban, ugye összeülnek. Olyan jól érzem magam, jó élményeim vannak, tornán voltunk, érmet kaptam, fantasztikus, mert találkozott több gyerekkel, akkor az mindent megér. Az én alapelvem az egy mondat igazából, hogy olyan edző legyen, amilyen elváltál van, amit te is, hogy neked is legyen.